Hölgyeim és uraim, hadd mutassam be önöknek az egyetlen és fantasztikus Kró Boglát! Jó napot, jó napot! Sziasztok! Na, akkor tudjuk le gyorsan az adatokat. 2005. december 26-án született Budapesten, igen, egy karácsonyi csoda volt. Jelenleg 19 éves, 169 cm magas és 44 kg. Helyesek az információ? Igen. Na, szuper! Akkor a következő... Na, várjunk csak egy kicsit. Én is bemutatkozhatnék? Egy kicsit több vagyok, mint pár adat. Hát jól van, csajosom, csak 3 perced van rá. 3 perc? Úristen! Sziasztok, Boglár vagyok, de mindenki csak Bogának szokott becézni. Gondolom nem is kell mondanom, de imádom a filmeket. A kedvenc rendezőm Orson Welles, a kedvenc filmem az operatőri berendezettsége miatt pedig az Aranypolgár. Ezen kívül még imádom a magyar régi filmeket. Egyik fő célom az életben az, hogy újraélesztem őket, illetve az, hogy a magyar nép gondolkozását a magyar filmekről egy pozitív irányba mozdítsam el a jövőben. Amatőrfotós vagyok. Gimnáziumomban 4 évig én voltam a súlyfotós. Ezen kívül egy csomó fotópályázaton vettem még részt, ahol helyezést értem el, vagy kiállították a képeimet. A legnagyobb sikerem azonban az, hogy 2024-ben megnyertem a Mozgókép Kultúra és Média Ismeret OKTV-t. Ez akkora nagy pozitív hatással volt rám, hogy már egyből tudtam, hogy nekem mindenképpen ebben az iparágban kell tevékenykednem a jövőben. A buddhizmus nagyon közel áll hozzám, mondhatni, hogy ebben nőttem fel. Nagyon sokat jogázok, mantrázok és meditálok. De ezzel szemben van egy olyan oldalom is, aki bármilyen elektronikus zenére képes robni. A kedvenc előadóm azonban mindközül Martin Garrix, aki egyébként a legjobb haverom is egyben. Szeretek spontán lenni, de ha tehetem, akkor inkább mindent megszervezek előre, mint például ezt a szöveget is. Ugye ez a szöveg? Szeretek tanulni, sőt, kifejezetten fontosnak tartom az oktatást, ezért minden egyes dolgozatomra úgy készülök föl, mintha egy egyetemi szakdolgozatot adnék be. Jegyzeteket készítek, vagy tanulókártyákat, vagy mint egy podcastként számolok be a szüleimnek a tananyagról. Hogyha már nagyon nem bírják, akkor pedig önmagamnak. Nem csak az iskolában szeretek tanulni, de az életben is. Sok idő kellett viszont ahhoz, hogy rájöjjek, hogy mások véleménye nem befolyásolja a személyiségemet. Úgyhogy most azt fogom elmondani, hogy én mit gondolok magamról. Én egy szeretetteljes, barátságos, megbízható és kalandvágyó lány vagyok. Eddig például 3-szor voltam régésztáborban. Ja, és hogy miért van rajtam ez a szemüveg? Mert menő is vagyok. Viccet félretéve, nagyon szépen köszönöm, hogy meghallgattak, és remélem, hogy a jövőben még találkozunk. Viszlát! There, right there. Jogálok. Jogálok? Jó. Te csukódjál le! Pedig ez jó volt! Ó, hogy az a...